És bocsánat képviselő, de nézze meg, az, hogy egy utcatestületen ezek az emberek megakadályozzák, hogy oda menjünk. Az a demonstráció része az egész terület, ehhez képest itt vannak. De nincs engedély, ne haragudjon, erre nincs engedély, hogy valaki az úttestet itt megakad az én szabad mozgásomat. Ez bűncselekmény. Ezt engedéllyel sem teheti meg. Csak rendőr alkalmazhat kényszerítő intézkedést. Ezt nagyon jól tudja. Ezek a biztonsági emberek hozzám nem érhetnének. Ehhez képest megrögtek, fáj a térdem is, földre kerültek. Jó, én csak azt kérem, hogy kevés a tisztában, én kérem, hogy a rendőrség intézkedjen. Nekem, mint szervezőnek egy kötelességem van, felszólítani ezeket embereket távozzanak. Utoljára felszólítom, hogy hagyják el a demonstráció helyszínét. Kérem a rendőrséget, hogy intézkedjen, nem hajlandók eltávozni még. Eltávoznak, akkor utána nem... Tehát ha itt most bármi atrocitás van, mert nem intézkedik a rendőr. És ide fog jönni a parancsnokom, aki illetékes lenne. Én sajnos kicsi rendőr vagyok ahhoz, hogy eltűntsek, hogy mi fog történni. És csodálom, hogy fúr rá. És ha én lögdösöm őket, akkor ön is sem. Ne lögdössön senki. Nem, csak mert hogy ők lögdöshetnek, ön ezt tűri, akkor a fordítottra mi történik? Én láttam, hogy meglökték, De fel is van véve a kamerán, tehát nem kell ezen mondani. Most amit látok, azt látom. Szervusz!